Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés, tisztelt képviselőtársaim! Engedjék meg, hogy azzal kezdjem, hogy anélkül, hogy bárkit személyben akarnék megsérteni, hogy a legtöbb eddigi felszólalás teljesen hiteltelen volt ebben a vitában, hiszen az előttem felszólaló képviselők többsége minden politikai és legtöbbször erkölcsalap nélkül fogalmazta meg az álláspontját. Ennek egyszerű oka van. A Fidesz-KDNP megszólalói úgy tesznek, mintha ellenzékben lennének, vagy még gyakrabban az ellenzék ellenzéke szerepét játsszák itt a parlamentben, míg a baloldali, illetőleg szélső baloldali pártok részéről felszólalók pedig úgy tesznek, mintha soha egyetlen percig sem irányították volna ezt az országot, és nem lenne felelősségük abban, hogy 33 év után ide süllyedtünk ahová. Akinek nem inge, természetesen ne vegye magára.